Szabad idejét megtöltjük tartalommal. Halljuk, mit ajánl Dr. Boros. A vonal végén Kis László, azaz DJ Cilla. Szia, üdvözöllek a mai műsorban. Szervusz, kedves Gyuri, üdvözöllek én is a kedves hallgatót. Azért hívtalak fel, mert a Facebookon rátaláltam egy remek programra, egy kezdeményezésre, amit, ha jól tudom, te indítottál el, vagy legalábbis többed magaddal, és hát a diszkó hőskorát idézi. Miről van szó, kérlek, mondd el a hallgatóknak. Igen, hát mi indítottuk ezt közösen el, tehát nem csak én egymagam, hanem Videszkuti András barátommal és több régi kedves kollégával gondoltunk egy olyat, hogy csinálnánk egy rendezvényt, egy nagy happeninget, azok, akik régen szerették a józanéket, és most is régi hanghordozók ízét, bűzét tudták igényelni ezeket a nótákat. Most kaptunk egy lehetőséget a Globe Royal rendezvénytermében, a Budapest 10. kerület, Semete utca 5 szám alatt, és itt rendeznénk egy Retro Kings Night Party-t 10 DJ részvételével. Kik lesznek ott? Csak néhány nevet említs az ismertebbek közül. Néhány nevet említenék neked. DJ Tóbiás, DJ Felner, DJ Várkonyi Attila Dominik, DJ Artur, DJ Rusznyáj, DJ Kis Joe. Szóval bőven lesznek ott szakemberek és kollégák, akik majd pörgetik a lemezeket. Vegyes lesz akkor, gondolom, a zenei stílus is. A zenei paletta az óriási, hiszen a 70-es, 80-as évek elvileg minden héten hozott a zenei palettára úgy gyümölcsöt, és természetesen változatos lesz a zenei kínálat. Lesz ennek folytatása, hogyha ez a buli most jól sikerül? Igen, szeretnénk folytatni a bulit, a rendezvénysorozatot, és természetesen nálunk a belépés mindig ingyenes, nem bevételorientáltak vagyunk. Igen, ezt akartam kérdezni, hogyha most hallgatják a kedves hallgatók, hogy lesz itt egy jó kis buli, ahol az ő régi kedvenceiket játsszák a régi vágású lemezlovasok, akkor, és szeretnének elmenni, akkor hol mit kell tenniük, vagy hol vehetnek jegyet, de akkor ez egy jó hír, hogy ez egy ingyenes rendezvény. Igen, nálunk minden rendezvény ingyenes, és ez is természetesen ingyenes lesz, tehát a rendezvények nem bevételorientáltak. Igen. Gondoltuk, hogy szórakozni mi is, a közönség is. Szerintünk még van helyünk, igényünk, elhivatottságunk, tehetségünk valami jót csinálni mindannyiunk örömére. Te egyébként melyik zenei stílust képviselted abban az időben, amikor elkezdtél diszkózni, és milyen stílusú zenéket fogsz játszani itt a szombati buliban? A 70-es évek stílusát képviselem a funk és a soul kategóriában. Természetesen legyen meglepetés, amit én fogok majd a blokkomban leadni. Esetleg egy-két számot azért elmondanék, hogy például Average Spider-Man, Pick Up the Pieces, Full Endurance Celebration, hasonló kategóriákat fogok mondani. Értem. Hát Laci, én nagyon szépen köszönöm, hogy mindezt elmondtad nekünk, illetve a Dr. Boros Endel hallgatóinak, és remélem, hogy sokan kedvet kapnak ehhez a szombati rendezvényhez, aztán majd elmeséled, hogy sikerült. Minden jót nektek, és üdvözlöm a többi kollégát is. Köszönjük szépen, üdvözlünk mindenkit, mi is, kedves Boros hallgatókat, és várunk természetesen mindenkit a rendezvényre. Retro Kings Night, ez a neve, úgyhogy minden jót neked, szia Laci! Köszönöm, szervusztok!